Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit! A mai tartalomban megint egy piacos téma lesz. Belebotlottam egy számomra igen érdekes konstrukciójú hangfalpárba, amit meg is vásároltam. Nem volt egy úgymond nagy összeg, igazából ez a hangfalpár 7000 forintot fizettem érte. Azért vásároltam meg, mert számomra igen érdekesnek tűnik, és mivel hogy nem volt még ilyennel tapasztalatom, ez a hangfalpár Saba márkájú, típus szerint az FL70K, akinek ez így esetleg nem mond túl sokat, annak érdekességképpen elmondom, hogy ezek a hangfalak keskeny konstrukciójúak, 4 utasak és 4 hangszóróval rendelkeznek, és ezért is vásároltam meg, mert hogy ilyen keskeny hangfallal még nem volt tapasztalatom. Kíváncsi vagyok, hogy mégis milyen minőséget fog tudni hozni ez a hangfalpár. A Saba cég egyébként már az 1800-as évek végén létezett, órákat gyártott, és az 1900-as évek elején kezdett el rádióadók, illetve rádióvevő készülékekkel foglalkozni, azokat kezdte el gyártani, később átállt a fejhallgatókra, és innentől már egyenes út vezetett a különböző hifi komponensek gyártásához. Egyébként még így érdekességképpen a céggel kapcsolatban annyi, hogy ők voltak az elsők Európában, akik a dinamikus hangszórókat elkezdték licenc alapján gyártani, és óriási sikereket értek el vele. A cég egyébként a mai napig létezik, ha jól tudom, akkor ma is elektronikai készülékeket gyárt, és ha minden igaz, és még helyes az információ, akkor a francia székhelyű Thomson cégnek a leányvállalata. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy egy igencsak nagy múltú cégnek a készülékét sikerült megvásárolnom. A felújítás már elkezdődött, tehát szétszedtem már magát a hangfalakat. A benne lévő kitöltő anyag vagy töltőanyag az már igazából porrá vált. Valószínűleg tartom, hogy ez nem volt az eredeti, mert hogy egy vastag szivacs volt benne, akusztikai szivacs volt benne, és hát az x10 év alatt porrá vált tulajdonképpen ez a szivacs, illetve valószínű, hogy az elmúlt néhány évben olyan helyen használták, vagy tárolták ezt a hangfalat, ahol pára volt. Ez meglátszik a papírmembránokon is, de szerencsére ez nem járt igazán nagy károsodással. Kaptak egy állag megóvó és feljavító festést végül is ezek, hogy megtartsa a papír szerkezetét, illetve stabilizálja azt. Ezen kívül az elektronikában néhány vezeték már elengedte a forrasztást, ezek vissza lettek forrasztva, és már az első kisebb tesztek is megvoltak. Ténylegesen azt, ami rá van írva a specifikációkra, azt azért szerintem fogja tudni hozni. Az érdekessége az, hogy ahhoz, hogy a mélytartomány a lehető legjobb legyen, ahhoz ezeket a hangfalakat föl kell szerelni a falra, vagy legalábbis a lehető legközelebb kell a falhoz helyezni őket, de az első meghallgatások során hát igen, csak jó minőségű. Én is meglepődtem. Egyébként a frekvencia átvitele az úgy körülbelül 30 Hz-től 22,5 kHz-ig tart, tehát, és ez igazán jól hallatszik is egyébként a magas tartományon, illetve a középtartomány is már most még megvásárolt állapotban is igen, csak részletes, és nagyon tisztán szól egyébként. Úgyhogy a következő néhány műsorban majd erről lesz szó.
tartsatok majd velem, köszönöm a figyelmeteket, találkozunk legközelebb.